Üdvözlök mindenkit! Ez itt újra a horgásztókereső. Most viszont nem egy horgásztalon vagyok, hanem a Ráckevei-Soroksári Dunákra látogattam el ismét. Egy 4 napos horgászatra jöttem unokatestvéremmel. Igazándiból az idei évben még nem sikerült szép halat fognom a Ráckevei Dunából, úgyhogy remélem, hogy most hogyha sikerül legalább egyet fogni ez alatt a 4 nap alatt. Erre a mostani pár napra eléggé szeles, borús, esős időt mondtak. Reméljük, hogy ez jó lesz a halfogás szempontjából. Nem gondoltam túl ezt a mostani horgászatot, hoztam magammal a tigrismagyarót, illetve Odyssey boilit 18-as méretben, 24 méteres méretben. Ebből szórtam egy pár marékkal az etetésre, illetve hoztam magammal még ilyen 14 méteres halibut peletet. Ebből egy 5 kilós kiszerést hoztam magammal, meglátjuk, hogy mennyire fog enni a hal. Ma reggel érkeztünk, felállítottuk a tábort, helyet kerestünk, lebójáztunk, és igazából most várjuk az éjszakát, hogyha addigra meg ideérnek a halak, hogyha sikerül egy-két szebb pontyot fogni. Az este érkező vihar nem kímélte a táborunkat, se felszerelésünket sem, mi viszont egész éjjel kitartottunk, várva arra, hogyha a vihar utáni csend majd meghozza a pontyok kapókedvét. A reggeli frissítéseket követően meg is érkezett az első kapások. Tudtuk, megérte kitartani. Itt is vagyok, egy brutális éjszakán vagyunk túl. Kaptunk az éjjel nagyon sok esőt, vihar volt, de megérte. Most reggel lefrissítettem a botokat, és elhúzta egy gyönyörű szép töves, 10 kg 25 deka. Mindjárt elsőre, gyönyörű szép. Soha rosszabb kezdést. Gyönyörű. Most el szeretném mondani, hogy a tegnapi napon mi történt, illetve ma hajnalban. Tegnap megérkeztünk, felállítottuk a tábort, tudtuk, hogy eléggé esős, viharos idő lesz, úgyhogy azzal kezdtünk, hogy felállítottuk a sátrat, és elkezdtünk helyet keresni. Ezt én tegnap elmondtam a videóban, viszont eléggé rossz lett a hang, úgyhogy most elmondom még egyszer. Ezt nem tudom használni majd ezt a videót. A bója, az én bójám, az körülbelül egy ilyen 40 méterre kapott helyet. Itt van egy eléggé meredek ilyen törés. Egy ilyen 3,5 méteres vízből lesz egy ilyen 4 méter 20-as. És ez eléggé kemény rész. Én jobban szeretem a keményebb részeket horgászni. Könnyebben megtalálja a pontya-csalit. Ez az én etetésem. Ide szórtam ugye tigrismagyarót, meg boilit, és úgy látszik, hogy működik ez az etetés. Tegnap este volt egy elég szép kapásom, viszont ez a hal az nem lett meg. Ma hajnalban pedig egy gyönyörű szép 10 kg feletti, kicsivel 10 kg feletti tövest szákolhattam, amit láthatatok is. És unokatestvéremnek a bójája pedig, Robinak a bójája pedig egy ilyen 60 méterre kapott helyet. Itt találtunk egy kicsit keményebb részt, egy ilyen másfél méteres placot. Ő ezt tette meg, és egyelőre ott a kisebb halak jelentkeztek, kisebb ilyen 1-1,5 kilós pontyok. Illetve volt egy szép kapása, és ez sajnos útközben lemaradt. Itt a partnak a szél eléggé hínáros, úgyhogy nehezen tudjuk átküzdeni a halakat, de úgy néz ki, hogy van hal az etetésen. Este volt egy nagyon kemény vihar, minden cuccom elázott, ami itt kint volt, hiába volt ernyő alatt, befújta alá az esőt a szél, és eléggé sok cuccom elázott, úgyhogy majd szerintem itt a kinti részet be fogunk költöztetni a sátorba. A csónakban is eléggé sok víz van, ezt majd ki kell mernünk. Megcsináljuk majd lassan a kora reggeli etetést, most megreggelizünk, aztán várjuk, hogy hogyha ad még egy szép halat a mostani reggel. Egyelőre nem lehet okunk panaszra. Az első halom az mindjárt 10 kg felett volt. Reméljük, hogy ez folytatódik ez a sikeres széria. Mint ahogy láthatjátok, beköltöztem a sátorba, és behoztam azokat a cuccokat, amik tegnap este eláztak a viharban, és valószínűleg ezek már itt is fognak maradni, hiszen még mondanak esőt, úgyhogy most már itt fogok csalizni. Az a tapasztalatunk a Ráckevei Dunággal kapcsolatban, hogy ilyenkor napközben nem igazán szokott lenni kapás, maximum egy-egy pontyot lehet így elvétve fogni. Úgyhogy most egy kicsit változtattam, az egyik botomra felraktam egy Ronin riget, egy kis Odyssey pop-uppal,
másik botomra pedig 2 szem tigris mogyoró kerül, egy fél pop-uppal kikönnyítve. Így néz ki. Egy sima csomómentes kötés, egy horogbefordítóval és egy 6-os méretű Gardner talontip horog van rajta. Igazándiból nekem ez a horog ez nagyon jól működött, általában mindig. És ehhez rakok egy kis PVA-ba kevés ilyen mogyoró keveréket, különböző mogyorokból álló nagy szemcsés keveréket. Szészimónak van egy ilyen etetőanyagja, különböző mogyoró eleményekből áll össze. Ez raktam egy kis vizet, ezt jól felszívta, most már lehet PVA-zni, eléggé nagy szemcsés, hát hogyha ez a kikönnyített csali kombináció most meghozza a halat. Elérkeztünk a második estéhez, és ahogy ment le a nap, volt is egy szép kapásom, viszont sajnos egy ilyen 2,5 kg körüli ponty húzta el az etetésről. Ezeket a kisebb átlagos méretű pontyokat nem fogom videózni, hiszen nem ezért jöttem, szeretnék egy igazán nagyot fogni. Hát, hogyha az éjszaka sikerül, majd megpróbálok nagyobb csali kombinációkat, PVA nélkül, hát ha ezekkel sikerül becsapni az igazán nagy pontyokat. Illetve még azt vettük észre, hogy amikor megérkeztünk, láttuk, hogy eléggé lent van a víz, és időközben elkezdett emelkedni, egy pár centit emelkedett. Lassan emelkedik a légnyomás is. Hát, hogyha most sikerül majd az éjszaka megfogni a nagyot. Van még hát a 2 éjszakánk, bármi megtörténhet, reménykedjünk a legjobbakban. Ismét eltelt egy este, és sajnos kapás nélkül. Ugye előző este fogtam azt a kisebb pontyot, és azóta sajnos nem sikerült kapás kicsikarnom, pedig próbáltam már kisebb, nagyobb csalikat. Most már fölraktam egy 1x18-as Odyssey-t. Hopp, hopp, itt a kapás. Ajaj. Ez most vagy elment, vagy valami nagyon kicsi lesz. Most akartam pont mondani, hogy erre már 1x18-as Odyssey-t raktam. Elment. Sajnos ez nincs meg. Nagyon kár érte. Még tegnap este óta ez volt az első kapásom. Vissza is dobom. Az előbbi kapásom valószínűleg egy kisebb dévérkeszeg volt. Hogyha 20 mm-nél kisebb csalit rakunk fel, akkor megtalálják. Valószínűleg ez volt ez a kis masszatolós kapása. Pontyokat nem szoktak ilyet csinálni itt. Legalábbis ez a tapasztalatunk. Úgyhogy hát most várok, aztán meglátjuk, hogy későbbiekben lesz-e még valami. Egy kicsit kisütött a nap, és eljött az idő, hogy etessünk. Mivel reggel láttam, hogy eléggé aktívak voltak a halak az etetésemen, láttam, hogy így napfelkeltekor mozgatták a bóját, úgyhogy biztos, hogy van ott hal. Most csinálok egy kicsit attraktívabb etetést, hiszen eddig nem igazán tudtunk túl sok kapást kicsikarni. Hát, hogyha egy attraktívabb etetéssel hogy sikerül. Ehhez fogok hozzárakni 24 méteres Odyssey boilit, és ebből egy párat elfelezek, illetve 18 mm-eset, Hollywood pelletet és tigrismogyorót. Ebből egy 3 lapáttal szerintem, natúr tigrismogyoró. Ezt általában én szoktam főzni, sokkal jobban szeretem, hogyha én magam főzöm a tigrismogyorót, sokkal jobb lesz az állaga, és mindig friss a tigrismogyoró ezáltal. És ezt az egészet összekeverem, és leöntöm egy kis Odyssey Bay Boosterrel. Ezt hagyom egy kicsit állni, aztán leöntöm egy ilyen folyami rák örleménnyel, folyami rákliszttel ezt az egészet. Hát, hogyha ez a keverék oda csalja környéken tartózkodó pontyokat, esetleg a nagyobbakat is. Meglátjuk, talán nappalra jobb lesz az etetés. Mondtam, hogy nappal nem igazán szoktunk kapást elérni. Hát, hogyha most sikerül. Ezen a
mostani horgászaton több nehezítő körülmény is volt számunkra. Az egyik a part szélén elterülő hínár, ami miatt sajnos több halat is elvesztettünk. Ha a Ráckevei-Dunágra megyek horgászni, nem az a célom, hogy minden halat megfogjam, hanem az, hogy kiszelektáljam a nagyobbakat, hát ha egyszer megadatik egy 20 kg feletti, amiről már oly régóta vágyom. Itt vagyok, és végre nappal is volt egy jó kapásom. Igaz, nem túl nagy, ez a pont ilyen 3,5 kg körül lehet, viszont legalább megtölte a nappali órák csendjét. Egy erőteljes húzós kapással. Próbálkoztam különböző csalikkal, és végén felraktam 3 szem Natur tigris mogyorót, és ennek a kis pontnak ezt tetszett meg. Lehet, hogy éjszakára ezzel fogok próbálkozni, hát hogyha nagyoknak is tetszik. Készülünk az utolsó estére, igazándiból most már megpróbálom mindent bevetni, hogy sikerüljön fogni egy igazán szépet. Robi napközben fogott egy balint tigris mogyoróra. Úgy néz ki, hogy a balinok szeretik a tigris mogyorót itt. Úgyhogy most készülök az estére, mindketten nagyon várjuk ezt az utolsó estét, ugyanis hajnalban ilyen 2 óra körül mondanak egy esőt, hát ha az meghozza a halak kapókedvét. Meglátjuk, ugye az első éjszaka is volt egy eső, és utána hajnalban tudtam fogni ezt a 10 kilós pontyot. Reméljük, hogy sikerül fogni egy szépet így a végére. Eltelt az utolsó este is, kaptunk egy kis esőt, és volt az este 2 jó kapásom. Az egyik halam az bent leakadt, a másik halamat pedig egy darabig tudtam fárasztani. Éreztem, hogy többször megakad a zsinór itt a part szélén lévő hínárba. Aztán egy jó 10 perces fárasztás után az is leakadt. Nem voltak túl nagy halak, éreztem, de azért jó lett volna. A második, ami most hajnalban jött, az egy kicsit talán szebb volt. Nagyon sajnálom. El is látszik, hogy mennyire nem egyszerű víz ez a Ráckevei-Duna. Vannak nehezítő körülmények, ugye az egyik az az, hogy itt előttünk a partszéli 2-3 méteres részen végig tiszta hínár az ajzat, és itt tőlem balra lévő részen is eléggé hínáros, még nem húztam ki úgy egy végszereléket sem, hogy ne lett volna rajta valamennyi hínár. Ez mellett még az időjárás sem kedvez nekünk. Hol esik, hol fúj, de igazából most nem volt olyan nagy vihar az este. Ez még tűrhető volt. Most úgy gondolom, hogy nem volt olyan rossz horgászat ez a mostani. Ismét sikerült egy kicsivel 10 kg feletti pontyot fogni. Összesen a 3 éjszaka alatt 6 darab kapásom volt. Ez nem egy túl jó arány, viszont próbáltam szelektálni. Nem igazán akartam engedni a kisebb pontyoknak, nem raktam föl kisebb csalikat. Unokatestvérem az próbálkozott kisebb bojlikkal, és ő az éjszaka fogott is pontyokat, viszont ő is ezeket az átlagos méretűeket fogta inkább. Fogott egy ilyen 5 kg körülit, az volt a legnagyobb neki. Meglátjuk, hogy most a kora reggeli órákban lesz-e még egy kapás. Reménykedek. Aztán, hát hogyha még a vége előtt beadja egy kicsivel. Forgatókönyvet azt nem mi írjuk, hanem a víz. Mi csak annyit tehetünk, hogyha kapásunk van, akkor egy kicsit javunkra fordítjuk a dolgokat. Odafigyelünk a végszerelékünkre, a dobóelőkénkre. Tegnap este is 2 előkémnél is észrevettem, hogy a horog ki volt csorbulva, hiszen hogyha egy kapásunk van és egy életre horoggal horgászunk, akkor sokkal kevesebb esélye van, hogy az a halat meg fog akadni. Illetve még egy dolog,
Tegnap este észrevettem, hogy a dobóelőkémet a kagyló az eléggé megkezdte, szinte meg volt reszelve egy részem. Ezt is lecseréltem még időben, de úgy látszik, hogy ez sem volt elég. Hát, még az utolsó pillanatban az egy szép alatt a Ráckevei Duna. De ettől függetlenül nem szomorkodom, hiszen sikerült egy 10 kg feletti pontyot fogni. Ez most így sikerült ez a horgászat, elég kemény víz ez.